Persze, ha nyomok mikrofont, akkor hallani is lehet majd, szóval szevasztok, üdv mindenkinek. Szia Balázs, szia Tamás gazda, üdvözöllek. Szia Galagonya, szevasztok, üdv mindenkinek. Na, hát akkor újra Farming Simulator lesz, meg élőadás. Nem tudom, hogy YouTube-on néztétek-e az új videósorozatot, ma indult az egyik játékkal, a Supermarket Simulatorral. Egy nagyon frankó kis játék, és nekem rohadtul tetszik, úgyhogy szevasz Jani, üdvözöllek, lesz belőle további jó pár rész, és ez az első játék, amiből indul a egyik sorozat, még ezen kívül 2 lesz majd, remélhetőleg az is tetszeni fog, és akkor egymás után jönnek a videók majd, kedden csütörtökönként. Meg kikerült ugye az előző streamnek a VOD videója is, az is egy jó dolog, most ugye vissza lehet nézni a streameket, aki szeretné, és elég sokan vissza is néztétek, úgyhogy örülök neki, hogy van rá igény. Viszont kezdjük el akkor a játékot. Ugye itt vagyunk a Dark Forestben, és hát múltkor idáig jutottunk, hogy van már itt egy pici kis házikónk, meg fészerünk, és a mai terv az az, hogy itt leszeretnék annyi területet pucolni, hogy tudjunk tartani csirkéket, és beraktam még 2 fajta gyárat, mert úgy gondoltam, hogy lenne még olyan dolog, amit fából nyugodtan tudunk csinálni, hát viszont én úgy akarom majd vágni, hogy az út az ugye megmaradjon, tehát nagyjából ezek itt megmaradnak mindenképp, és akkor ebben a vonalban ugye arra mindent, ami vágható. És úgy vágjuk őket, hogy látszódjanak a tönkök-rönkök, hogy ki tudjuk őket szedni. MTZ82 Turbo. Kérlek szépen, MTZ-ből van az a sárga most. Most csak az az egy MTZ van bent, az a Belarus. Azt be akartam rakni, hogy legyen. Azon kívül most nem nagyon van MTZ. Van Zetor még, ugye a kezdő Trakesz, meg van a... én nem is tudom melyik még. Majd lesz a Fent, meg van egy Steyr. Ezek vannak. Na, és akkor... Viszont most egy picikét megkönnyítjük a dolgokat, mert én arra gondoltam, hogy vegyünk már egy ilyen erdészeti gépet, amivel ki lehet húzni a farönköket az erdőből. Ugye vannak ilyen kifejezetten húzó gépek. Na és itt van 3 darab. Szevasz Sherry, hello, üdvözöllek, neked is szép délutánt. Van itt 3 darab, amivel tudunk dolgozni, vagy választani. Van 2 irum. Ez nekem nagyon tetszik egyébként, ez egy ilyen jó kis rozsdás kopott, úgyhogy ez az egyik. És hát ez ugyanaz, csak ez új, tehát ennek jó a fényezése, még nem kopott, és van ez a Zetor, úgyhogy ez is egy ilyen húzós, és nem tudom, hogy a 2 közül melyik legyen. Igazándiból döntsetek ti. Az első legyen ez a rozsdás? Ez a rozsdás írum legyen? Nekem egyébként ez tetszik. Tehát a Zetor sem rossz egyébként, de nekem ez egy picivel jobban tetszik, mert ez ilyen kicsit kopottas és rozsdás és putris. Jó használt. Úgy legyen a rozsdás? Na, akkor kipróbáljuk a rozsdás, dobunk neki egy kis lóerőt, hogy elbírja a dolgokat, és ennek van ilyen, hát egyébként ez ilyen láncos kerék, nem tudom, hogy ez kell rá, kicsit a hülyén néz ki, úgyhogy szerintem azt nem, és akkor ugye erre lehet rakni, hogy tudjon húzni is dolgokat, de igazándiból én nem akarok vele húzni szerintem semmit, úgyhogy ezt így megvesszük, kipróbáljuk, hogy gyűjtöm a vasoxidot. Egyébként megmondom őszintén, hogy az összes olyan jármű, ami ilyen vastag vasból van és rozsdás, a végtelenségig el fog menni, mert annyira jó. Tehát az olyanok, amik már nem tudnak megrozsdulni, azok nem fognak elmenni, mert azok olyan vékony anyagból vannak, hogy egyszerűen szétesnek az első kis rozsdafolttól, de tényleg ezek a jó vastag vasból lévők, ezek örök életűek, úgyhogy hoppá, ez egy picit gyors. Azt hittem, hogy ez lassabb lesz, de... Na jó, lekorlátozzuk, 44 a eredeti sebessége, annál többen nem fogunk menni, úgyhogy...
Úgy látszik, hogy a motortuning megadta neki a plusz löketet. Na hát ezzel már be tudjuk húzni a farönköket a gyárakba, és akkor így nem kell a kis zetorral szenvedni, vagy földarabolni. De természetesen hát majd vihetünk még akár úgy is, mert vannak még további gépek, meg egyéb felszerelések, amiket ki akarok majd próbálni. De ezt mindenképpen ki akartam. Hogy ezzel hogy lehet kihúzgálni a farönköket. És igazán ugye az adja majd a fejlődésünknek a tempóját, sebességét, hogy milyen gyorsan vágjuk a fákat, és tudunk területet pucolni az új dolgoknak, mert gyakorlatilag az egész térkép tele van fával. Úgyhogy ki kell írtanunk mindent. Na, és a két másik gyár, amit beraktam, ugye a jelenlegiek azok a Platinum DLC-s dolgokat gyártják, de van még kettő dolog, ami nem gyártódik most fából, pedig tök alap, ha belegondolunk. És mindig is alap volt. Az egyik az a raklap, tehát raklapot is akarok gyártani. A másik pedig, hogyha a Nordon valaha is valaki játszott, akkor ott a pellet gyár volt az első, ami mindig be lett indítva. Úgyhogy pelletgyár is lesz mostantól. Na, ennek hogy működik a B? Nem, várjál. Nem ez a nulla, hanem ez a nulla. Lehet, hogy nem is megy. Ez a nulla. Melyik nulla, gyerekek? Ja, de nem, ez az működnie kéne, és hogy lehet... Ja így, aha, csak ez nem olyan, hogy mutatja, mint a másiknál a dolgokat. Na, nézzük meg, hogy... És ezzel is ugye van az elején egy ilyen, ezzel lehet a rönköket tologatni. Ez egy érdekes dolog. Na, ezzel tök egyszerűen ki tudjuk húzni. Frankon elhúzza. És akkor bal shift Y-nal lehet gyorsan. Várjunk. Most leakasztottam. Bal shift B. Szerintem leakasztottam. Na várjunk. B és B. Jó. Akkor csak simán B-vel kell. Na, kérem szépen, ezt az elsőt behúzzuk oda abba a gyárba. És a következőt azt majd behúzom a tűzifagyártó egységbe. Aztán akkor veszünk még itt ilyen gyárakat, és akkor megnézzük, hogy azok mit tudnak. Kíváncsi vagyok azokra is, hogy azok milyenek. Egyébként tök jól néz ki ez a gép, és nem erroros, tehát ugye na ezt múltkor is így kellett volna húzni, tehát hogy ne akadjon be a... Várjunk, mert ezt... Ja, ezt itt kell leakasztani. Úgy. És akkor ez mehet be. Oké, 2000. Kipróbáljuk az elején ezt a tolólapot, mert ugye azzal lehet a fákat tologatni, és akkor nem kell emelgetni őket most már. Mert valahogy ez a gyár mellé berakjuk az egyik nagyobbat, a másikat meg nem tudom, majd találunk helyet, itt azért van elég sok hely, úgyhogy lehet egy pár gyárat még elhelyezni. Meg hát majd fogunk csinálni még helyet, mert lepucolgatjuk a területet, és akkor lesz. Arrafele is szerintem egy kicsit terjeszkedek a gyárakkal. K700. Egyébként így Balázs csak így traktorneveket beész, és akkor így ennyi, tehát semmi komolyan. Ó, belakadtam egy farönkbe. Átmegyünk rajta. Na, tehát ugye gyakorlatilag ezeknek a lapátját lehet arra használni, hogy így kitoljuk a fákat innen. És ugye akkor nem kell kézzel szenvedni velük, csak sajnos ugye beragad a különböző helyekre. Mizu! Jó, te nem az a... Volt régen egy ilyen srác, aki mindig csak így bejött, és akkor annyit csinált, hogy
hogy ment a... Hát nem tudom, hogy itt azt el tudom-e oda húzni, mert azért itt lehet, hogy érdekes lesz mindenen át. Na, szóval és annyit csinált a srác, hogy így nyomta a szöveget, hogy Mizu, meg beírogatta, hogy MTZ, és kb. Azt hiszem ennyi volt. Tehát így... Már nem is emlékszem, hogy hívták, de volt egy ilyen, úgyhogy... Egyébként szerintem ez itt közel tökéletes helyen van. Na, így beveszi vajon, vagy egy picit arrébb kell rakni? Nem, egy nagyon picit arrébb kell. Így. Vagy gyerem a felkiáltójelni, jó van. Ezt elnéztem. Szevasz István, mi a helyzet? Hello, hello. Mi a pálya arra felé? Itt most tök jó az idő, volt egy jó nagy zuhé. És most már jóval hűvösebb van, úgyhogy meg egy kicsi eső végre esett így a földre, mert olyan száraz volt, már minden kiszáradt, az összes fű meg fa, meg szegény fáknak is a levele is így össze vannak kunkorodva, úgyhogy ott kiszáradt minden. Na, kérem szépen, van itt még 2 darab valahol, igen, itt van még egy. Rátolhatunk seggel. Ígyni. És akkor oda, jó. Na, otthon csapatod? Jó van. Na, nem nézte még senki a YouTube-on a új videósorozatot? 35 plusz, az igen. Hát az nem kevés. Na, ide balra gondoltam nézzük meg, hogy melyikeket is raktam be. Termelés gyárak. Azt hiszem van egy ilyen, ez a pellet production. Igen, ez egy kicsit nagyobb, ez majdnem olyan nagy, mint ez. Gyakorlatilag hasonló kivitel meg kinézet. Ahhoz képest, hogy azt hiszem egy terméket gyárt, nem túl kis gyár. Viszont tud nem csak fából, hanem egyébből is csinálni pelletet, úgyhogy az mondjuk jó nekünk. Na, kérem szépen. Egyébként ide szinte kb. Közvetlen mellé is lehet dobni, úgyhogy na. Egy pici hely. Ne kövessük a izét. Kövessük a területet. Kicsit forgassuk el ezt a gyárat így. Szóltok hozzá. Ez így dizájnosabb lesz. Tök jól néz ki, mondjuk tegyük le így. Jó? Egy kis tereprendezést tolunk előtte, mert picit a földet itt meg. Ne csak úgy nézzen ki, 2 ilyen keréknyomszerűséget is itt előtte. Úgy meg rakjunk egy kis dagonyát, vagy ilyen erdei talajt. Ezt úgy szeressük. 1-2 helyre, és akkor fű csomókat. Nem sokat, csak hogy mintha úgy nézne ki, hogyha valami lenne. Már is sokkal jobb. Na, nemrég értél haza melóból? Hát egyébként most én is úgy voltam, hogy hazaértem melóból, kávé, egy 2 betűs kitérő, gyorsan megcsináltam a holnapi kajámat, lezuhanyoztam, na ezt ide kell behúzni. Remélhetőleg mindjárt sikerül is. Picit rásegítünk, úgy, és akkor... Ja, de itt meg be kell állítani majd, hogy mit csináljon. Úgyhogy eléggé gyorsan elszaladt a délután. Oké. És ugye akkor wood pellet legyen, mert ugye nekünk most az van, azt indítjuk be. És akkor itt be lehet azt is állítani, ugye, hogy spawning legyen, ne tartogassa, tárolgassa. Jó. És akkor van még egy kivágott fa, azt meg elhúzzuk majd a legutolsó gyárba, azt valahol máshol rakom. Az pedig ugye a deszka, vagyis a raklapgyár. Megnézzük a
a raklapos témát is. És én szerintem természetesen ugye van még egyéb, mert lehet majd még fa szenet is gyártani, de én szerintem szinte közel mindent gyártunk akkor fából, szinte amilyen dolgokat lehet, és csak fa kell hozzá, azt hiszem. Oké. Úgyne. Egyelőre ez az utolsó. No. És akkor... Hát ez egyébként nagyon szépen durván húzza a fákat, úgyhogy lehet, hogy még talán kicsit gyorsan is. Nem is kell ezt ilyen gyorsan. Elég így 20-szal. Most az a kérdés, hogy ezt hova rakjam, mert ez nem tudom pontosan, hogy néz ki ez a gyár, de mindjárt kiderül. Oké. Ez elvileg kisebb. És akkor pellet. Azt hiszem ez az. Igen, ez a pallet, igen, ez a raklap. Jó. Na. Hát igazán ezt ide elé rakhatjuk, itt nem nagyon fogok semmit amúgy se csinálni. Azok ott ilyen díszek kb. Úgyhogy így lepattintjuk így ide. Ó, az meg lebetonozza. Nagyon jó. Össze-vissza vannak ezek a textúrák, amiket használnak a... Szia Leander Hun, hello, hello, mi a helyzet? Jó az a kis köszönős. Ez honnan van? Minóka hi. Kis aranyos. Na, picit itt átfestjük a betont, mert én itt nem szeretnék egyelőre nagyon lebetonozni semmit, mert nekem nem tetszik. Itt az erdő közepén maradjunk meg ennél a földes témánál. Már amennyire lehetséges, meg engedi, mert ott kicsit beljebb. Maximum. Talán így. Ja. Jó, nem baj, picit visszavesszük. Itt is eljátszuk ezt a kis saras, földes, fűcsomós témát. Nem sokat akarok, csak egy picit, hogy mintha kb. Ennyi. Jó, és akkor a pénzünknek a seggére is vertünk nagyobb részt, és ha minden igaz, akkor ugye be kell itt is állítanunk. Néztél tegnap is? Tegnap. A keddi live-ra gondolsz, vagy kedden volt? Na várj, ezt ugye be kell indítani, és ezt pedig spawningra kell rakni. Jó. Hát tegnap a YouTube-ra került ki ugye a VOD, tehát aki ott nézte YouTube-on, az már csak egy keddi live-ot nézett vissza. Igen, fatelep. Igazándiból van gyakorlatilag, ugye van a DLC-s editionben, ugye gyártunk deszkát, hosszú deszkát, gerendát, ezt a előreépített falelemeket, fa aprítékot, akkor gyártunk tűzifát, gyártunk most már raklapot, és ilyen wood pelletset is, ez a hát gyakorlatilag ilyen összetömörített faforgács, ugye, pellet, és akkor azt is igazándiból el szokták égetni, és nagyon jól ég. Egyik ismerősömnél voltunk télen, körülbelül egy ilyen 20-30 négyzetméteres kis szobában, és volt neki egy ilyen ja, hülye vagyok, oda fogja kirakni, bocs. Ezt benéztem, ide kell ledobni. Ide kell ledobni, és akkor itt kell berakni a gyárba. Jó.
Futtatás. És ezt miért nem futtatja? Ja, de futtatja, csak nagyon lassan. Jó. Tehát egy ilyen picike kis kandallócska volt, öntött vas, beleraktunk 2-3 ilyet, és 6-8 órán keresztül az ott szépen parázsdott és égett benne, és az egész 30 négyzetméteres szobát olyan szinten befűtötte, hogy izzadtunk. De ezt szerintem már meséltem. Úgyhogy fantasztikusan jó ennek a hatásfoka. Menő. Szóval, nem, egyébként most, ha már ilyen erdős mapon vagyunk, ki akartam próbálni, hogy azért nagyjából mindent is, ha gyártunk, akkor milyen lesz. Na, most egyelőre még a maradék fátot kivágom, mert a csirkéknek akarok ugye helyet csinálni. Ugye megnézzük, hogy mekkorák a csirkék. Nem tudom, hogy mekkora helyet foglalnak el. De szépen itt addig leállunk félre a járgánnyal. Kiszállunk és megnézzük, hogy mekkora helyet fognak elfoglalni a csirkék. Állatok, csirkék. Ezt a modot raktam be. Bakker, hát ez azért elég nagy. Hát itt azért még kell. Hát alsó hangon legalább ezt a 3 fát ki kell vágni. Ugye arról volt szó, hogy ebben a vonalban megmaradnak. És akkor ez a 3 viszont megy a lecsóba. És mi lesz a széndioxiddal? Hát figyelj, maximum ültetünk újakat. De az az igazság, hogy én szerintem egy ekkora erdőben, tehát így annyi fa van itt, hogy egyszerűen az én életem kevés lenne az, hogyha én itt vagdosom életem végig, hogy komoly kárt okozzon. De lehet, hogy majd ültetünk fákat, és akkor visszatermelik, jó? Nem, egyébként ez tényleg kicsi ez a mennyiség, úgyhogy... Na! Hát akkor húzgáljuk ki őket, bár előtte lehet, hogy idejünk a kicsi géppel, és amit lehet, azt letakarítunk, mert ugye most már beleakadunk itt a cuccokba. Nem, egyébként, hogy szokták, van erre egy, tehát hogyha egy fát kivágsz, akkor 2 kell helyette ültetni, nem? Vagy valami ilyesmi, azt hiszem. Egy fát kivágsz, na ott már van 2 darab raklap, úgyhogy majd azokat meg szépen eladogatjuk, mert azért kell a pénz is. Egyébként meg valóban, tehát tényleg, hogyha kivágunk egy fát, akkor legalább egyet ültessünk helyette, mert azért az úgy egy idő után el fog fogyni, na. Szóval. Oxigén nélkül még nem igazán sikerült senkinek életben maradnia, én szerintem. A pénz az így nem biztos, hogy oxigénre cserélhető. Na. Ez 2, ott a harmadik. Kapcsoljuk be a villogót. Nem kell ide villogó. Na és hol a negyedik? Valahol kéne lenni egy negyediknek. Itt. Köszönjük szépen. Az már kevés lenne. Már micsoda, hogy egy helyet 2 ültetünk. Ja, hogy amit eddig kivágtunk, hogy a helyet, tehát hogyha most kezdenénk el csak, hát... De figyelj, a semminél még mindig több, nem? Tehát... Sőt, egyébként megmondom őszintén, hogy nem is. Pont múltkor volt egy ilyen hírt, olvastam. Van egy technológia, most ne kérdezz, hogy milyen. A lényeg az, hogy óriási mennyiségű széndioxidot köt meg, és valahogy a földbe, a sziklákba vezeti, nem tudom, hogy de mindegy. A lényeg az, hogy most már ilyen modernebb északi országokban ezt most már egyre nagyobb mennyiségben csinálják. Most, na várjál, ez miért nem kattant? Úgy, jó. Tehát egyre nagyobb mennyiségben csinálják, hogy óriási mennyiségű széndioxid, végül is ilyen CO2 processzor, így feldolgozza és beleinjektálja a talajba. Tehát igazándiból én nem vagyok benne, tehát tök jó dolog a természet, hogy így a fa ott van, és akkor termel az oxigént és a széndioxidot magába szívja, de technológiával szerintem már csomó minden más megoldás is lehetne, és lehetne gyártani. Eladni pénzért, és nem döglenénk meg. Tehát
Tehát valahogy lehetne biztos. Tehát végül is a oxigén az O2, na most akkor talált ki kémiailag, hogy miből akarod kibontani, aztán bonts szét, és akkor várjunk hova? Ide valahova, ugye? Igen, ide. Most már remélhetőleg jó helyre hoztam. Tehát bőven lehetne csinálni oxigént, csak hát kéne csinálni. Jó, is van még. Egy fa naponta 5 embernek biztosítja az oxigént. Tehát akkor mondjuk ha vagyunk 8 milliárdan, akkor azt szorozzam föl 5-tel. És akkor 40 milliárd. Jó számolok? 40 milliárd fa kell. Vagy mi? Várjál, ha egy fa 5 embernek, akkor vagyunk 8 milliárdan. Akkor 5 annyi fa kell? Akkor elég 1-2 milliárd fa, és az izé. De hát azért várjál, mert várjál. Tehát azért az ember az oké. De nem csak ember él a Földön, tehát azért vannak rajtunk kívül itt mások is, úgyhogy azoknak is kell oxigén. Meg hát nem csak, hát a izéknek is, tehát minden élőlénynek kell gyakorlatilag szinte oxigén, úgyhogy... Na most ezt nem tudom hova vigyük, ez egy szép megtermett fa. Ott kicsit beakadtunk. Rásegítünk, talán ez elég. Nem, még mindig nem elég. Ja igen, mert itt van egy rönk is közben. Vagy tönk. Még a kocsit is elrántom. Na jó, ezt egyelőre akkor elengedjük, és egy picit még elrébb hozzuk, mert valami nagyon nagy akadás van. Most meg már fölraktam a verdára. Nem baj, kimegyünk alóla. Elhúzza így is, nem is kell ráakasztani. Az első gyárba, DLC-sbe? Jó, akkor elvisszük oda az első gyárba. Igazándiból az új dolgokra vagyok kíváncsi, hogy néznek ki. Tehát a pellet meg a pallet. Egyébként egy betű a különbség. Persze, hát más. Jó, most figyelj, igazándiból, hogyha belegondolsz, akkor sok mindenre kell a fa. Élőlényeknek is kell, mert laknak rajta, benne oxigént. Igen, gyakorlatilag a talajt is megfogja, ez például István, ugye ott... Biztos, hogy tudja mondani, hogy a fakitermelés miatt rengeteg helyen, és nem csak arra felé, ugye kivágják a fákat, és gyakorlatilag a hegyek meg megindulnak, mert a fák tartották egybe a hegyet, utána már nincs, ami egybe tartsa, azt így leomlik az egész a fenébe. Tehát millió egy olyan része van és hát most nem csak egy fa, hanem ugye sok fa, az meg már erdő, az meg már még több rengeteg állatnak ad ugye otthont, tehát na igen, szóval ilyen szempontból sajnos nagyon önzők vagyunk, és igazándiból, mintha miénk lenne, miközben nem is a miénk, csak itt vagyunk. Tehát ez olyan, mintha mondjuk a munkahelyeden, ahol vagy, és nem a tied, csak ott vagy most mondanék bármit, elkezdesz ott mindenfélét szétcseszni, meg rendezkedni, miközben hót nem a tied, csak hát itt vagy, és akkor használod. Bár lehet, hogy nem jó a példa, mert most erre 2 akasztottam, vagy mi van? Ja, az tovább lehetett volna. Na, az 8000 fa volt, hallod, ez tényleg nagy volt. Ebből aztán lesz anyag rendesen. Na mindegy, én egyébként azt mondom, hogy valóban egy jó nagy részét a pénzeknek kéne kicsit környezetvédelemre fordítani, mert hát itt élünk, benne élünk, úgyhogy ez olyan, hogy azért a legtöbb ember otthon nem fogja tönkretenni mindenét, a saját lakásán belül a dolgait, meg a környezetét, és megdögleni, miközben meg ugye már nem a saját lakásodon, meg házadon belül kívül, meg már azt csinálod, mert leszarod, mert nem a tiéd, úgymond. Aztán mégis. De hát
Furcsa egy fajta ez az ember. Na, tehát akkor abban van, még viszünk oda egyet mindenképpen, és akkor remélhetőleg most már elég lesz itt a hely, hogy a csirkéket lerakjuk, aztán bedurrantjuk a csirke bizniszt is. Azt hiszem ez az utolsó fa, igen. Egyébként tökre tetszik ez a kis farünk húzó. Jó dolog. Frankon el tudja húzigálni a rönköket. Igazándiból nem kell földarabolni, nem kell fölpakolni kocsira. És hát gyakorlatilag a való életben is így csinálják, mert például van ez a favágók sorozat, ott is ilyen, mondjuk nem ezekkel, hanem ott inkább ezekkel, tehát az ilyen nagy John Deere-ekkel, meg ilyen nagyon nagy gépekkel, ezekkel a húzókkal ugye bemennek a erdőbe, a kivágott fákat megfogják ilyen 8-10-esével, és kiráncigálják az erdőből gyakorlatilag, tehát nagy üzemben amúgy is így csinálják, tehát nem a kis dolgozó oda megy, és akkor földarabolja a fát, hogy ölbe kihozza, hanem hát kiráncigálják ilyen hatalmas gépekkel, úgyhogy tehát ez gyakorlatilag valid, tehát ez valós feldolgozása a fának, hogyha így csináljuk. Tehát igazándiban mondhatjuk, hogy ez szimulátor. Na, ott már van is egy raklap, hello! Van egy raklap. Nagyon jó. Majd jövünk, aztán föl kell pakolni mindent. Na menjünk vissza, azt nézzük meg, hogy állunk a dolgokkal. És mennyibe kerül egyébként a csirkeol? 5000, jó, az nem olyan nagy tétel. Viszont vennünk kell majd raklapos, vagy zsákos. Zsákba szerintem nincs sertéstakarmány, búza, de van. 1400 és a izé az mennyi? 1500. Hát akkor majd valamelyiket megvesszük. Még nem tudom, hogy melyiket, majd valamelyiket. Oké. Ja, és akkor itt a bokrokat megint füvesíteni kell, hogy lássunk is kettőig, mert egyre semmit nem látunk. Eltakarítjuk a maradékot. Ez egyébként annyira jó ez a kis takarító, olyan szépen és egyszerűen elpucolja rönköket, és nem kell velük szenvedni. Na, az utolsó, ja, ott van. Jó. Beállunk vele ide az erdőbe. És akkor nézzük ezt a Tamás által alkalmazott módszert. Azt ott bent meghagyjuk, mert az engem nem igazán zavar. De ezek itt kint zavarnak. Mert én semmit nem látok. Na és akkor találjam meg, hogy hol van. Nem adja magát egyszerűen. Jó. Hát nem igazán mindig találom meg őket, hogy hol vannak. Oh, ha, ott vannak az őzikék, nézd meg, ott is egy, meg ott bent is, azt hiszem. Ja, ott nyomatják az őzikék. Jó. Oké. Hát nagyjából így szerintem jó. Még itt van egy pár, ami talán útban van. Jó. Na. Rendben, és akkor ez a vonal megmarad a fáknak. Ezt most innen kivisszük. Majd még kelleni fog, mert majd természetesen tovább haladunk a... Na, csak férek projekttel. Na és akkor úgy akarom csinálni, hogy itt egy pici út, ezt is félreállok vele, mert útban lesz. Tehát itt legyen egy pici út, ami majd úgy arrafele elmegy. És akkor lehet, hogy a csirkék után meg üvegház jön majd. Tehát...
ide szeretnék egy picike utat, és valahogy így. Tehát, hogy innen ugye járgánnyal be tudjunk majd arrafele menni. És tehát akkor ez a csirke téma. Hát elég nagy. Elég nagy, de valahol itt kéne lennie nekie. Így körülbelül. Szerintem. Várjunk. Így a házzal egy vonalba legyen. Így né. Azt mondom, hogy mennyire lóghat bele a fákba. Szerintem körülbelül így. Na nézzük. Jó. Petrugesz. Jó, és akkor megcsináljuk a kb. Oda vezető utat. Itt az erdő egy részét azért meghagyjuk értelemszerűen, mert azért csak tehát ilyen kicsit azért szeretnék az erdőben lakni. Amennyire lehetséges. Így. Jó. Ugye oda kell majd a kaját, és oda jön a toigli. Hát körülbelül valahogy így gondolom. És csináljunk ide be most egy ilyen bevezető utat, mint hogyha a traktorral ide úgy be tudnánk úgy jönni, hogy ilyen kis vékony körülbelül. Hát ez olyan traktorkeréknyom, ugye? Nagyjából. Hát mintha itt lenne egy ilyen úgy, meg mondjuk nem tudom így. És igazándiból itt vissza is hülyesíthetjük a dolgokat. Ja, igen, most már látom a benne rejlő problémát. Tehát, hogy ez így pont nem úgy néz ki, hogy én akartam. De mindjárt alakítunk rajta. Na, valami hasonlóra gondoltam. És akkor így olyan, mintha ide be tudnánk így jönni Trakesszel, és akkor ide csináltunk volna egy utat. Persze azt majd ezt így tovább fogjuk csinosítgatni. Na, nézzük meg a nyitható? Nagyon jó, csirkeó, nyitható. Lehetne venni állatokat, viszont beraktam direkt erre egy modot, és állatszállítás, itten van-e? Tessék. Ez sajnos csirkét nem tud, ez sem tud, de ez tud. Chicken Transport. Úgyhogy mindjárt elmegyünk érte a mötözővel. Kicsit utazunk egyet. Elmegyünk érte az MTZ-vel, és haza fogjuk hozni a csirkéket az állatkereskedőtől, mert abba az irányba, a ház irányába, ha tovább megyünk, ott van az állatkereskedő, és amennyi belefér ebbe a ketrecbe, annyi csirkét fogok elhozni, és remélhetőleg idővel szaporodni fognak, és nem ide veszünk most 5 csillió csirkét, egyébként nem is tudom, hogy mennyi csirke fér ebbe a olba, talán 100 darab, fene tudja. Aztán majd szépen felszaporodnak. Megidéztük az esőt? Na.
Itt is egyébként az volt, gyorsan beborult, azt utána egy nagy szemekben elkezdett szakadni, úgyhogy... De egyébként nem esett sokáig, tehát nem arról volt szó, hogy óriási mennyiségű esett volna, csak éppen, hogy egy kevéske. És hát amint látjátok, rengeteg fa van, úgyhogy nagyon sokáig tudunk majd fát vágni. Amiből az alappénzünk ugye meg lesz, aztán később majd másból is lesz már, mert másból is lesz. Azt nem tudom, ebben egyébként pontosan hány darab csirke fér. Sőt, azt sem tudom, hogy egyébként ezt hogy lehet fölvenni, de aztán csak talán rá kell tolatni és felakasztani. Vagy ez nem is olyan, hanem ezt pótkocsira kell fölrakni? Akkor az viszont nagyon nem. Jó. Aha. Ez akkor... Ez egy raklap, igen. Közben rájöttem. De én úgy emlékeztem, hogy én ezt valaminek a hátulján láttam. Tehát miért nem a raklapoknál van? Leslie Juniornak köszönöm a követést. Hi. Na, tehát ez akkor mert figyelj, most tessék, itt van állatszállítás. Fölakasztod, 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 fölakasztod. Ezt meg földobod? Tehát, érted? Na mindegy. Akkor viszont többet is tudunk vinni, vagy hozni. Tehát akkor veszek. Egyébként ebbe hogy fogod akkor belerakni? Így veszünk még egyet. És akkor viszont hozok termékeket, amiket eladunk, és akkor eljövök érte a pótkocsival. Most egyelőre más nem tudok. 80 mm eső kellene? Hát az 8 centi, az ilyen jó sok egyszerre. Traktorversenyen? Na. Egyébként összességében az ország területén elég sok helyen esett már az eső az utóbbi hetekben, és volt, ahol jó nagy jég is volt. De sajnos Dunakeszit az teljes egészében elkerülte, és semmilyen csapadék nem jött. Tehát tényleg olyan szinten bármerre elnéz az ember, az összes fű ki van száradva, mint a sivatagban, úgyhogy... De hát nem tudom, augusztus van, azért az nagyon nyár, szerintem augusztusban nagyon-nagyon kevés eső fog esni, úgyhogy... De hát majd meglátjuk. Na, egy picit megpörgetjük az időt, de csak tényleg ilyen ennyire, mert ugye múltkor is ennyi idő alatt lepörgött kb. Minden. És akkor megnézzük a dolgokat, hogy lesz ez elég. Válik, bemegy a kezed, úristen. Az tényleg szép. Na. Legalább most jól megrakjuk ezt a pótot, mert ugye eddig az volt a probléma, hogy ezen egy-két dolog volt csak rajta, és nem túl sok. Na, nézzük meg, hogy itt ez letekerte? Igen, ez kb. 2 raklap, azt hiszem. Mindjárt megoldjuk okosba. Elpakoljuk a dolgokat. Aztán majd idővel, ha már rengeteg raklap lesz, akkor természetesen lehet autóloadot használni, ugye, hogy ne kelljen állandóan pakolgatni a raklapokat, de egyelőre még szívesen rakosgatom, mert ha már itt a kicsi gép, akkor dolgozgassunk vele. Ez az, amit pontosan el kell találni, mert különben nem igazán fog lejönni. És azt nem tudom, hogy ez a 2000, ez az a 2000, amit itt írt az előbb, ami itt van, és hogy ennyi van maximum, vagy még volt, még volt benne, tehát akkor összesen 4000, igen, meg 2000-et kirakott már. Ez itt egyébként jó lesz, mert majd letolja a második, amit belerakok, vagy főrakok.
Egyébként ugye, na most felugrott a helyére. Nem ez a nagy pénz, ez csak azért van, hogy legyen egy kis változatosság is. Ugye a nagy pénz az a előre készített elem vagy micsoda, építő elem, az hoz sokat. Ez csak ilyen arra jó, hogy különlegesség legyen, és ilyet is lehet csinálni fából. Na, kezdi. Jaj! Tudtam. Gyerünk! Menj föl! Föl kell taszigálni. Toszogatni. Jó, az úgy jó lesz, az már nem esik le. Egyébként tegnap kikerült egy shorts YouTube-ra, és egy nap alatt több mint 100 000-en megnézték. Én szerintem ez egyelőre új rekord, mert volt már nagy megtekintésű shorts a csatornán, de egy nap alatt nem nagyon volt még, hogy legalább 100 000-en megnézték volna, úgyhogy én erre most eléggé büszke vagyok, meg nagyon örülök neki, mert az rengeteg. Úgyhogy általában egy videó egy olyan egy hét alatt, ha elér 100 000 megtekintést, azok az nagyon jónak számít, de itt most egy nap alatt sikerült 100 000-es megtekintést elérni, ami elég durva, úgyhogy én nagyon örülök neki. Érdekesen működik az algoritmus? Hát egyébként igen, a legtöbbször megmondom őszintén, hogy amikor az ember azt hiszi, hogy na most fú, úristen milyen jó videót csináltam, több milliós megtekintés lesz, mert annyira tetszik, és annyira jó, és annyit dolgoztam vele, és összeszedtem, és jó a vágás, jó a zene, illik mindenhez, és pont akkor vág, meg vagy ugrik, meg pont akkor tuti, meg mit tudom én, és akkor olyan megtekintés lesz, hogy semmilyen, mert a algoritmus miatt, akkor így Egyébként meg van, amikor meg csinálsz valamit, és akkor úgy elkapja, és akkor úgy és akkor atya úristen milyen jó. Miközben mondjuk a valamelyik sorozatodból egyik rész lesz az, és semmi extra. Sok az unatkozó, telefont nyomkozó ember, az egyébként is, tehát ez most jellemző. De nem egyébként, megmondom őszintén, tehát én is, amikor most már nem akarok hazudni, vagy 1-2 éve kezdtem el a shortsot meg a TikTokot, sokszor egyébként tényleg, tehát egyszerűen nincs időd annyi, hogy megnézzél hosszabb videókat, nincs egyben 10-20-30 percet, hanem van egy 5 percet, max 10, hogy gyorsan fölmész, eltekered, hátra látsz valami értekeset vagy izgalmasat, az kb. Ennyi, és akkor hagyod. Tehát erre egyébként teljesen jó, sőt, ugye vannak olyan tartalmak, amiknek pont ez a lényege, hogy nem ilyen nagyon hosszan akarod ott előadni a dolgokat, hanem pikpak gyorsan. Sokszor már ilyen tutoriálokat is, amikor valamit akarok csinálni, és nem tudom, hogy kell, akkor nem fölmegyek, megnézem a 10-20 perces tutoriát, hogy bemutatkozik, és akkor meg mit tudom, ha találok fel a shortsot, akkor gyorsan a shortsba megnézem, hogy na, ide ragd, oda ragd, így működik, úgy működik, kész, és már mehetsz, és akkor ennyi. Tehát sokszor így van az ember, hogy egyszerűbb ez így. Na, kíváncsi vagyok, hogy egyébként mindegyik letekerte azt a fa mennyiséget, amit beleraktunk, mert ha igen, akkor elég sokat fogunk most kaszálni, vagy nagyot fogunk most kaszálni. Oké, én most ezt lekötözve hagyom, mert nem akarom megkockáztatni, hogy szétboruljon itt nekem. Na nézzük meg ezt a gyárat, pellets, van még benne, jó. Ez is letekert mindent, nézzük meg, hogy ezzel mi a helyzet. Ezt nem is néztem egyébként, hogy mennyiért lehet eladni. Majd megnézzük, hogyha megyünk a eladási pontra. Na, ez is érdekesen van ez a raklap. Hallod? Ez 4000 liter? Aha, tehát ez így. Aha. Na jó, hát akkor srácok, most elnézést kérek én mindenkitől, de ez a pici gép nem arra van, hogy 4000 litert fölemeljen, mert ez egy picit durva így. Úgyhogy ezt én most csak így kézzel gyorsan földobom, jó? Mert ez nem bírja el. Nem tudom, hogy miért egyébként, de ez egy kicsit nehéz cucc. Még a trailert is fölborítja, hallod.
Olyan, mintha arany lenne, aranyrudak így. Aha. Durva. Tényleg durva. Jól van. Menjünk tovább. 8000 liter. Nem semmi. Na hát ezekből meg akkor ennyi van, ahogy nézem. Ennyit gyártott. Aztán majd most már kell venni egy sima pótot is, és elvinni a... Hogy hívják ott? Faaprítékot. Már abban is majdnem 10 000 liter van, úgyhogy... Az sem kevés. Az mondjuk nem hiszem, hogy sokat ér egyébként. A wood chips. Faforgács az 500, tehát... Nem az lesz a nagy bevétel, viszont ugye nézzük meg a többit. Pellets, az 2500, az annyira nem is rossz. Az a raklap, ez pedig ugye ez a tüzelős anyag. Ez egyébként 4005, meg van a firewood, az is 4005, tehát végül is úgy hasonló áron vannak. Igazándiból. Ja, alapból csak kézzel? Hát figyelj, ez egy olyan dolog, hogy van, aki csak géppel szeret pakolni, van, aki csak... Na várjunk, hogy rakjuk, hogy jó legyen. Ezt rakjuk föl két oldalra. Van, aki csak autoloaddal szeret pakolni, mert valóban sokszor bugosak a raklapok, nem akar vele szenvedni, hogy most beakadt, nem jön le, fölborítja a többit, elrepül, nem tudom. Akkor van, aki kézzel rakja csak, az is jó egyébként. Igazán tök mindegy, legyen fönt, ezért jó a játék, mert vannak modok, mindenki azt használ, amit akar. Én szerintem bárkit bármiért megszólni, hogy miért így vagy úgy használja a hülyeség. Mert biztos, hogy neki is van olyan, hogy viszont meg ő használ úgy, amit a másik azt mondja, hogy azt én meg tök fordítva használom, és akkor te vagy a rossz felhasználó, mert úgy használod, érted? Szóval, tehát na mindegy. Szerintem hagyjuk mindenkit úgy játszani, hogy akar. Az a legegyszerűbb. Én egyébként szeretném pakolászni ezt, mert tök jó ilyen gépeket én szeretek kezelni. Csak egyszerűen sokszor tényleg az van, hogy nem úgy működnek a dolgok, ahogy kellene, ugye a fizika. Nem tökéletes. De egyébként végsősorban működik, mert most is, tehát például azért oda mentem, alányultam, fölraktam, de most már ott az nézd meg, megint csúszik errefele, nem tudom miért. Tehát nézd meg, lecsúszik a izéről. Nézd meg. Szóval jó lehet, hogy... Igen, most már elkezdte húzni a súlya valamelyik irányba. Mindegy. Már nem sok minden van, amit föl kell pakolni, úgyhogy... Csak nekem nagy fölboruljon, mert akkor az viszont gáz. Na, ezt fölrakjuk úgy hátra, hogy betoljuk majd. És akkor, mert ez azért elég nagy helyet foglal. Így, né? Egyébként elég, ha egy milliméterrel arrébb van a trigger pontja izének a raklapvillának, mert ugye nem gyári, hanem modolt, és már is akkor ugye nem úgy rakja, hogy kéne, de hát ez sajnos benne van, tehát valamit valamiért. Jó, egy kicsit arrébb. Oké, és akkor betoljuk hátra, hogy legyen még hely. Egyébként igen, ez sok ember nem érti meg, hogy nem idegeskedni akarsz, hanem nyugodtan, kényelmesen játszani, hát... Jó, hát ez is olyan dolog, hogy most mi a... Tehát mennyire realisztikusan. Tehát lehet így is realisztikusan, lehet úgy is realisztikusan. Van, aki mindent kézzel akaszt föl, van, akinek az már túl realisztikus, tehát... Ezért mondtam, mindenki játszon úgy, ahogy akar, az kész.
Jó, szerintem ott a vége. Na, ezt egy picit még arrébb kell rakni. Maradsz az autóladnál? Hát egyébként most, ha belegondolsz, az is lehet realisztikus az autólad, mert azt mondod, hogy hát valamilyen munkások földobálták, igen. Tehát, hogy gyakorlatilag nem látható NPC-k földobták. Miért, hogyha te fuvarozó vagy, és ugye te nem rakodsz, hanem csak odaállsz a seggével a kamionnak, és egyszer csak tele lesz, és szólnak, hogy mehetsz, akkor te se rakodtál, hanem a rakodók rakták föl, érted? Tehát most akkor az nem realisztikus. Te csak sofőr vagy, az kész. Egyébként, ha így működne mindig, hogy jól, akkor jó lenne. Csak hát ugye ismerik a játékot, nem mindig úgy működik, hogy jól. Na, ez is most hülye helyen, alulról átment rajta, nem a jó helyen ment bele a villa. Na, még ott van annál a gyárnál ugye a sima raklap. Azt még megnézzük, hogy hány darab van, meg hogy néz ki. Ugye itt elfogyott minden, tehát amit csak tudtunk, azt bepakoltuk. Hát amúgy meg igen. Tehát minél régebb óta játszol egy mapon, annál több raklapod lesz, az tény, tehát. Hát ahogy nézem, itt csak 2 raklap van, úgyhogy ez nem igazán túl masszív, ez még valahova föl fog férni, és akkor lehet menni eladni. ...200 liter egy raklap. Az nekem valahogy nem annyira jön össze. Mennyi cucc van a... Mennyi cucc van a pótkocsin? Csak most már nagyon óvatosan kell mennem, ezzel főborulok, ezt sose állítom vissza, úgyhogy... Egyébként ez egy nagyon érdekes visszatérve István a megtekintésekre, meg ezekre a dolgokra, algoritmusra, hogy az ember azt hinné, hogy mondjuk valakinek van 100 000 feliratkozója, akkor azért úgy olyan legalább a fele, mondjuk 50 és 100 000 feliratkozó azért iratkozott föl, mert tehát a 100 000-nek ugye az 50 000 a fele. Tehát, hogy tehát mert érdekli. Tehát minden videón azért legalább egy olyan 50 000 megtekintés csak lesz, és akkor ugye sokszor látod, hogy van ilyen 5000-es videója, meg 10 000-es se, tehát így, hogy közel sincs annyi megtekintés, mint amennyit az ember várna, és akkor mi van, hogy ez csak a algoritmus miatt van, vagy szóval érdekes dolgok ezek. Na ez viszont itt valami nagyon nem stimmel ezzel a... Ja, hogy nem a legalsót fogja, hanem egy fölötte. Na itt talán jó lesz. Tökéletes! Na, így kéne működnie a dolgoknak. Na jó, lehet, hogy nekem is ez lesz az utolsó... Na, ez már megint rossz helyre ment. Lehet, hogy ez lesz az utolsó ilyen pakolászós dolgom, mert legközelebb már csak gyorsan földobáljuk őket, már igazán most azért van elég raklap, úgyhogy. Mindjárt nézzünk egy árat, hogy hol a legjobb ezeket a dolgokat eladni. Köszönjük szépen! Azok megint csúszkálnak mindenfele. Jó, na! Ez konténer, az a másiknál,
Csak egy helyre tudok ugye fölállni, mert a többi az... Ez a simánál... Na ez hol? Ez is a simánál... Menjünk akkor a simához. Tehát nem a konténerhez, hanem a simához megyünk föl a bolthoz. Úgyis oda kell vinnünk a trélert, mert ugye ott akarjuk fölpakolni a csirke ketreceket. YouTube-on 120k feliratkozó, 10k megtekintés. Twitch 70k követő, 10-13. Már egyébként az is előfordul, hogy már úgymond lepörgött a csatorna. Tehát ugye volt egy peak, tehát volt egy tetőpont, amit ugye elért, és akkor az volt a csatornának a csúcspontja, népszerűségének a zenitje, és onnantól kezdve már kevésbé ajánlja a YouTube a videókat, Twitchen is már nem annyira, hát mások lettek az igények is, vagy valami történt, mert sokszor ugye nem tudod, hogy valami botrányba keveredett, vagy kihagyott időt, vagy akármi, tehát bármi történhet. Oda fogok érni lassan, de biztosan amúgy is csak 21-et tudja húzni a Trakesz, úgyhogy hát a pizzafutár az hozhatja, mert egy pizza az mindig jó jön, úgyhogy egyébként csinálhatnánk pizzát is, mert van mod hozzá, pizza gyár. Hát egyébként pont erről olvastam a cikket, hogy úgymond haldoklik a Twitch, mert hogy vagy 10. éve veszteséges, és hogy most valamit akarnak vele kezdeni. De valóban, tehát a medencés lányoknak nem igazán itt lenne a helye. De nem tudom, mert a gaminget is most nem annyira, tehát igazándiból most a livestreamnek a izésbe tett, tehát amiről ugye beszéltünk, hogy az embernek nincs annyi ideje, hogy nézegessen dolgokat, de hogyha nincs időd megnézni egy 10-20 perces videót, akkor mondjuk egy 2-3 órás live-ot sincs időd már megnézni. Nem tudom. De egyébként sokan ezért csinálják, hogy inkább YouTube-on streamelnek, és akkor ott... Mert egyébként is ott vannak a videók. Egyébként hosszú távon az a legjobb, ha mindent is csinálsz, mert akkor mindenhol jelen vagy. Viszont egy idő után meg az anyagi része is fontos, mert például ugye a Twitch-re azt mondják, hogy az egyik legrosszabbul fizető platform, mert hogy nagy részét a streamerektől elveszi ugye a bevételt, és ennek ellenére veszteséges, tehát nem tudom. Érdekes. De egyébként soha nem értettem ezt a medencés lányos témát, mert igazándiból, hogyha valami ilyet akarsz nézni, akkor fölmész más oldalakra, mert kifejezetten vannak erre oldalak. Tehát most itt vagy egy játékot akarsz megnézni, hogy néz ki, vagy valakit kedvelsz, hogy ahogy játszik, és őt nézed, de... És az a vicc, hogy a medencés lányok minden máshol is fönn vannak, tehát ezeken az oldalakon, ugye, mert hát onnan vannak. Na nézzük, mennyi az annyi. Tehát, mert itt azért nem annyit keresnek, mint máshol, mondjuk úgy, valahogy. Na egyszerre sikerül mindent eladni? Gyerekek, milliómosok leszünk, már nem is kell csirke, megyünk nyaralni. Ebből jó sok pizza kijön. 98 000-es bevétel, pár kivágott, mennyi? Hány fát vágtunk ki? 6-ot? 8-at? Teljesen professzionális. Na várjunk akkor, viszont ha már itt vagyunk, én nem jövök ide-vissza csirketápért, hanem veszünk most csirketápot, jó? Vagyis hát igazán búzát, mert nem csirketáp az. A Twitch CEO... Ja, igen, azt láttam egy ilyen izét, hogy a Twitch CEO bemutatta, vagy bemutatkozott, és akkor ez volt, csak nem olvastam a cikket. Aha, értem. Na várjál. Jó, hát mindenki azt nézem, amit akar. Ez 1005 volt, de ez mintha olcsóbb lenne, ugye? Chicken feed. Jó, ebből veszünk. Mennyi a max? Vegyünk 8-at. Az egy darabig elég lesz. 8000 liter.
majd jövünk még, ha kell. Hát ugye mivel most nincs mivel fölrakodni, így kézzel fogjuk fölrakodni. Várja, mert ezt magadnak kellett volna engedélyezni, nem látszódott. Duplán adózom utána. Hát most én nem tudom pontosan, hogy vannak a dolgok, de összességében, mire a végére kijössz, azt mondják, hogy a Twitch a legrosszabb anyagilag. Tehát, hogy tehát a legkevésbé Twitch-en éri, meg most vannak új platformok, ahol csak ilyen 5%-ot veszel a csatorna, vagy a oldal, ahol streamelsz, és a maradék a 95% a streamernél marad. Csak nekem meg ott az a baj, hogy valószínűleg ott olyan kevés a néző, meg az infrastruktúra, ami ki van építve, hogy az úgy valószínűleg nagyon gyenge. Úgyhogy ugye a Facebooknak is ment egy időben a streamingje, de hát az sem, szerintem az is meghalt. Hát István, nem tudom. Nem tudom, hogy mi merre hány méter, de lehet, hogyha valaki akar pénzt keresni, akkor igen, csinálni kell medencés videókat, és akkor ennyi. Ha új vagy Twitch-en, akkor 80 szeget veszel, sajnos, tapasztalat. De nem csak abból, hanem tehát hogy Alex Susanman, mert ugye Twitch-en nem csak előfizetés van, ugye vannak a bitek, meg stb. Tehát mindennek a nagyobb része az tehát most nem is tudom, azt hiszem a biteknél, hogyha veszel mondjuk 100-at, abból nem akarok hülyeséget mondani, 55-60 megy talán a Twitchhez, és a streamerhez meg csak 40 vagy 45, tehát nagyon nem jó az arány, úgymond. Jó, egyébként teljesen aláírom, tehát mondjuk a 50-50 olyan szempontból, hogy a feneked alá rakják a platformot, és neked csak streamelned kell. De egyébként nem csak ez a gond, de izért is a magát, tehát hogy például már a minőség sem olyan jó, tehát YouTube-on fejlődik például a minőség is. Twitch-en is fejlődnek dolgok, de például a minőség az nem annyira. Tehát ott azért már 4K-ba is lehet, meg mit tudom én, szóval. Hát azt nem tudom István saját magának veszteséges-e úgy, mert hát úgy veszteséges, és az Amazon tolja alá, tehát elvileg meg 10 éve veszteséges csak a Twitch magában, de nem tudom, hogy összességében meg mennyire, mert ugye itt múltkor erről beszélgettünk már, hogy például az Amazon Prime-nál ugye kapsz Twitch-re is előfizetést, meg droppokat, tehát nem tudom, mert összességében meg aztán lehet, hogy megéri, mert azért mégis jó, hogy nem tudom. Tehát ha csak úgy vinné a pénzt és semmit nem hozna, szerintem akkor bezárnák, mert minek. Bár még nem tudom, mert nem lenne Twitch, akkor csak YouTube lenne. Tehát az meg ezek a kisebbek. Hát egyébként meg igen, ez is baj, hogy ezek a szerencsejátékos témák is nem a legjobbak, de hát most ez van. A Twitch-en meg igazándiból most az, hogy van Just Chatting, én például egyébként Lego streames aloldalt még mindig hiányolok, rengetegen csinálnak Lego streamet, és én is fogok majd, ugye ott vannak a Legók, amiket össze kell rakni. Tehát simán lehetne azt is, nem csak ilyen IRL, meg Just Chatting, meg medencés hülyeség, meg az ASMR, mondjuk az ASMR-t azt szoktam, bár inkább YouTube-on nézek ASMR videókat, és nem itt a élőket. Ja, tehát akkor saját magának csinált egy olyan izét. De azt nem tudom, tehát egyébként megmondom őszintén, hogy részemről is volt ilyen megkeresés már, hogy ilyen szerencsejátékos, szponzorációs tartalmat gyártsak, de én nem vállaltam, mert nem szeretnék ilyesmivel foglalkozni egyáltalán, úgyhogy tehát vannak olyan dolgok, amikre
igazán akarok időt és pénzt, energiát. Tehát a szponzorációs dolgoknál is ugye van rengetegféle lehetőség, hogy CD kulcsot kapsz, vagy egy terméket kapsz, és akkor csinálsz róla videót, vagy bármi ilyesmi, de tehát ott is azért vannak olyanok, amit az ember... Most például az én gondolkozom, hogy lesznek majd egyébként, általában most, vagy legalábbis úgy tervezem, hogy amikor egy 6-8-10 részes sorozat lemegy, mint például ez a Farming után, akkor mindig lesz egy ilyen beugró egy-egy stream, például VOT, vagy Helldivers, amivel csak úgy egyet-egyet játszik az ember egy streamet, és akkor annyi. Na most például ugye a VOT-nál is nem tudom, hogy lehetne írni a Wargamingnek, hogy hát mint a többi másik kiadóknak is, hogy na hát akkor hello, itt ez a csatorna, szokott néha VOT lenni, ennyi a megtekintés néző, a karácsonyi ládákat, hogy megszponzorálnák-e, ugye, mert azok évek óta nyitogatom őket, és azok azért valljuk be őszintén, hogy azok hát egy olyan, nem is tudom mennyit szoktam nyitni, de olyan mindenki látja, hogy mennyibe kerülnek, de nagyon sok 10 000 forint, és például egy ilyen szponzorációs, nem tudom, hogy a VOT-nál megérné-e. Nem az, hogy eladom a lelkem a Wargamingnek, mert nem tudom, hogy ér-e annyit, hogy kér tőlük az ember egy kis szponzorációt. Az oké, a munkáját, tudom, a munkáját is van, akik sokan streamelik, de a Lego az egy külön izénak kér. Van egy ilyen kreatív, vagy nem is tudom micsoda, de az a Legót szerintem tök külön kéne venni. A medence kategória a baj. A botban CC vagyol, akkor kapsz. Na jó, de hát nem vagyok CC, meg nem is akarok CC lenni, tehát hát az árt, vagy kreatív, ilyen, láttam bőrdíszművestől kezdve, rajzolókat, stb. Grafikusokat, játékfejlesztőket. Hát igen, de Leander Hun annyit nem játszom vele, tehát, de egyébként nem is, tehát mindegy, ezen csak gondolkoztam, mert mondom, tehát nem vagyok benne biztos, hogy ez nekem jó dolog, de nem tudom, majd meglátjuk. De hát, ha csak CC kapják, akkor meg nem. Ja, azt hát úgy meg főleg nem, tehát igazándiból annyit nem akarok én botozni, hogy... Tehát egyébként néha játszom vele, most is a nyári szezon alatt letoltam az egyik Battle Pass fejezetet, mert tetszett az egyik tank is megszereztem. Meg most megvettem ez a összeszerelőbe ezt a Vickers 3, vagy nem tudom mi a neve, ennek az új angol közepesnek, ez tökre tetszik, úgyhogy azt nem bántam, meg az egy jó tank, én szerintem. Kicsit drága volt, de megérte. Jó 10-es közepes. Jobban és nyugodtabb is maradsz. Nem, egyébként a votos streamerek meg már annyira, tehát arra, hogy most néha egyet streamelsz és mész és lősz és vicces, az oké. De állandóan azt streamelnél biztos, hogy nem, tehát nyugtatón kéne élnem. Tehát az a játék annyit nem ér, úgyhogy nem is bírnám. Gyász meg szenvedés! Hát az biztos, hogy gyászba tesz Nem, egyébként, hogy mondjam, tehát azzal az a baj, hogy Fazekasnak köszönöm a követést, a VOT-tal az a baj, hogy vagy jó session kapsz, vagy szar session kapsz. Tehát amikor az egyik nap 10 000-es az értékelésed, és minden lövésbe megy, még a blindok is, meg minden ammórek, minden második lövés, és tuti, akkor kurva jó játékosnak érzed magad, másnap meg ilyen 1000-es izéd van, minden mellé megy, minden lepattan, lelöknek, főborusz, főrobbansz, tehát csak úgy lehet streamelni, hogy mész pár kört, megnézed, ma jó session, oké, akkor nyomhatjuk, és akkor lehet farmolni, mert minden win kategória, de hogyha bemész és szar a session, akkor 2-3 után így, és game over, aznap nem szabad játszani, úgyhogy, tehát így meg nem lehet streamelni. Hát egyébként először elolvastam Leander Hun, és mindenki ugye a Leopardhoz, meg a Centurionhoz, a 10-es AX-hez hasonlította, de igazándiból
egyedül csak én szerintem sokkal jobban hasonlít a Leopardhoz, mint a Centurionhoz. A Centurionnak rengeteg toronypáncélja van, és egyébként is azért van páncélja. Tehát azon kívül, hogy angol, inkább a Leopardra hasonlít, mint a Centurionra. Én szerintem, de kinek mi legyen, tehát nem akarok velük vitatkozni. A Leót azt nagyon imádom. Tehát hogy mondjam, a Leóval ugyanúgy, hogy ezzel is hátul állsz lőtávon kívül, és szarrá lősz mindenkit szó szerint. De a Centurionnal meg be lehet menni, sőt, várjunk, mert ennek viszont annyira jó a ágyú löveg süllyedése, és a löveg süllyedése, hogy igazán ugyan nincs páncélja, de ha ki kell nézni a hegy mögül, akkor tudsz úgy lőni. Múltkor is úgy lőttem ki 2 tankot, hogy észre se vették, hogy hol vagyok. Egyszerűen kibújtam annyira egy picit, hogy lőjek, visszamentem, és tényleg tök gyorsan tolat meg minden. Úgyhogy erre marha jó. Csak egyébként, igen, én attól féltem, hogy lenerfelik a Leót, mert általában ugye behoznak egy ilyet, akkor azt szokták. És mondom, inkább legyen meg, nem kér enni, nem olcsó, el lesz ott, de legyen meg az a tank. De nem bántam meg, mert jó tank. Múltkor a összeszerelőben izét vettem meg a KPZ-07-et, azt hiszem, vagy nem is tudom mi annak a neve, az egy nehéz tank volt, 10-es, annak meg a formája tetszett nagyon. Jó páncélodott, az is nekem nagyon bejött. Na, Nightbot meg nagyon beindult. Valószínűleg le fogják, mert hol van már ez a izé? Hol van már ez a állatkereskedő? És akkor hogy oda rakom a spawn pontra, és akkor bele kell terelgetni a csirkéket a izébe, a ketrecbe, vagy hogy kell ezt? Na, de egyébként imádom a World of Tanks-ot, mert egy jó játék, nem is nagyon, tehát ott van még a War Thunder, de inkább volt, de hosszú távon nem. A karácsonyit azt nagyon, nagyon szeretem, tehát a karácsonyi eventeket, mert csomó pénzt, kreditet, aranyat, mit tudom én, ugye ládákból, meg kinézeteket, mindent lehet szerezni, de kb. Akkor meg esetleg nyáron egy kicsit játszok vele, azt annyi, máskor nem is nagyon. Ja, a Nightbot az nagyon pörög. Nem körbe megyek, mert valahol itt kéne már lennie, csak kicsit messze van. Biztos, hogy nem körbe-körbe megyek, tehát ennek az útnak a végén ott. Látod azt a kis házikót? Na, ott van az állatkereskedő. Úgyhogy azért mondom, eddig végig ki lehet vágni a fákat, úgyhogy nem hiszem, hogy ide ültetni kéne, mert ez rengeteg. A többi állat az hamarabb ide fog jutni, mert ugye nem ilyen ketrecbe lesz, hanem annak van rendes állatszállító, ami be lehet hozni tehenet, disznót, birkát, stb. Úgyhogy a világ vége? Hát gondolj bele, hogy ide a világ végére viszont akkor nem jön senki, úgyhogy tök biztonságban lehet lenni. Na, szerintem ide kell állni. Milyen kis viskó van itt, látod? Tök jó. Így ide állunk. És akkor... Csirke. Na, hát egy kakas mindenképpen kell. És egyébként hány fér ezekbe, tehát... Egy kakas. Berakta? Ott van benne! Ott van benne! Szavasz kakas! Bedugod az ujjad és így lecsippenti. Csip-csip. Na, nagy csirkét veszünk, ami már felnőtt értelemszerűen. Így. Csak ebből mennyit vegyünk? Szerintem 7 fér abba a ketrecbe. Én legalábbis úgy érzem. Igen, jól gondoltam. Így katonásan sorba be vannak ékelődve a helyükre. Na és akkor még veszünk még 8-at, jó? Most így... Nem egy csirkét szeretnék, 8-at szeretnék, de most miért nem lehet választani? Vagy egy még oda befér? Vagy várjál, ezt le kellene akasztani róla. Ezt levesszük, mert ez szerintem fullon van. Ezt meg átrakjuk ide, hogy mert ott jó volt a... Na, csirke. Csak egyra.
De miért csak egyet lát? Ezt miért nem látja? Hát már kivettem a pontról. Vagy rakjam úgy ide. Na most jó. 8. Jó, nem ezt akartam. És most de most ezt akkor berakta izére, vagy hova rakta? Bugos. Csirkeó. Berakta a csirkeóba. Hát bocsánat srácok, én azt szerettem volna, hogy itt lehessen őket elszállítani, de ez valamiért csak egyet lát. Ne kérdezzétek, hogy miért, de mindegy, legalább akkor egybe vettünk. Sajnos nem tudtam kettőbe venni, de egybe vettünk. Na mehetünk haza, itt hagyjuk a nénit, aki tenyészti az állatokat. De egyet legalább sikerült megrakni, úgy látszik, hogy csak egy működik, vagy én nem tudom. Igen, a farmra vettem, de nem tudom miért, hát oda raktam a vásárlási pontra, tehát most nyitott egy portált oda Csirkeolba, és akkor soroltak oda, vagy én nem tudom. Tehát itt volt a raklat, neki erre kellett volna pakolni, berakni, tehát mindegy. Bugos, valószínűleg. Egyébként az a vicc, hogy ez modhabos, tehát ez gyári mod, úgyhogy csak akkor nem tudom miért nincs odaírva, hogy egyet tudsz használni. 2 birtokolt. Várja, itt van a grid, a crafted can be loaded pick up a trailer to transport chicken. Jó, hát ezt eddig is tudtuk, csak valahogy nem úgy működik. Elrepültek odáig a röpképtelen csirkék, mi? Nem, oda visszük őket, ez csak rosszul, egyébként ott vannak, csak le vannak takarva. Nem, megvannak az állatok, megetetjük őket, és akkor szépen majd elkezdenek szaporodni, és akkor azt hiszem, hogy nem akarok hülyeséget mondani, 100 darab fér talán. Igen, 100 darab csirke fér ebbe, úgyhogy addig szaporodhatnak ezerrel. Azaz, MZ per X. Azt sokan nem is tudják, mi az, hallod. Így mondod nekik, hogy mi az az MZ per X. Egyébként pont tegnap mondtam páromnak, hogy így nem tudom most valahogy így beugrott, régen volt ez a magyar rajzfilm, a Két kis ökröcske, és akkor elmeséltem neki az egészet, mert így tök bennem van, régen milliószor láttam, hogy ugye a fiatal srác, nem is tudom, valami öregnek ad kenyeret, meg szalonnát, vagy valami, és akkor az meg ad neki egy két kis ökröcskét, egy ilyen naposat, meg egy holdasat, meg egy ilyen kis kocsit, és kordét, vagy nem tudom, mindegy, és akkor ugye van egy ilyen dagad döbrögi benne, aki mindig szivatja, és akkor el akarja venni a ökröcskét, azt akkor először egy erdőt kell kivágnia, meg azt kitépi egybe az egészet, azt beborítja neki a udvarra, utána meg szántsa föl, vesse be, arassa le, meg minden. Azt akkor ugye azt is a kis ököröskékkel megcsinálja. És mondom, ez úgy megmaradt bennem ez a rajzfilm, egyébként meg tök jó, ilyen régi magyar rajzfilm, úgyhogy a végén meg elviszi a pokolba, mert mondja neki a srác, hogy még mit kíván, még azt mondta, ideges volt, hogy ördög és pokol, aztán elvitte a pokol bejáratához, aztán belökték. De ez már jó régi magyar rajzfilm, nem is tudom, hogy... Azt hiszem úgy, nem is tudom, valami VHS-en volt, és azt hiszem volt még az a kis kakasos a gyémánt félkrajcáros, azt hiszem valamilyen VHS-en volt azzal együtt, vagy valami hasonló. Hát az már vagy nem is tudom, 30 éve volt. Jó régen.
Na, lassan csak odaérünk, ideje lenne pakolni. És akkor még meg kéne csinálni a helyet a üvegháznak, és akkor utána fogunk majd hogy hívjákkal foglalkozni, hogy az első szántóföldet kialakítsuk, úgyhogy először még üvegház, és akkor utána meg szántóföld. Nem tudom, hogy idővel, ha lesz pénzünk, lassan fel kellene állnom, egyébként igen, lassan fél van, úgyhogy még ezeket kipakolom, és akkor utána. Már egyébként kezdem is érezni a derekamat, hogy kicsit kezd sok lenni az ülés, úgyhogy ideje lesz majd felállni. Na, tehát hogyha elméletileg ezzel, igen, nem tudom, hogy fogom őket átrakni, mert ugye elvileg, hogyha ide jövünk, akkor ide lerakjuk, és most ez állatopció. Áthelyezés a gazdaságba. Igen. Kijelölés, áthelyezés a gazdaságba. Elvileg 8 darab, nem 7 darab van. Jó. Igen, áthelyeztük a gazdaságba. Jó, na, kiszedte belőle zsír. És ott vannak, ott kottolnak itt bent. És igaz, hogy feketét nem hoztunk, ez nem tudom, ez egy varjú, vagy honnan jött. Én csak fehéret hoztam. Kodács, így van, szevasztok. Mi a helyzet? Kinyitjuk az ajtót, aztán körbenézünk. Van kendermagos is, legjobb, és egy kakas, ő itt a főnök. Csá, főni. És milyen jó kis ilyen izé. Egyébként nagyon tetszik ez a mod. Tök jó. És a hordót még arrébb is lehet rakni, vagy mi? Nem, az csak valami bug. Na, kérem szépen, megérkeztek a csirkékek. Hát megmondom őszintén, hogy ezt így nem tudom, ezt így valahogy ide félre rakjuk a kis szekérke mellé, mert ez ugye már nem kell, bár igazándiból is adhatnánk. Mert lehet, hogy csak... várjunk, hol is van ez? Itt van, mert többet nem fogunk csirkét szállítani, úgyhogy ez csak egy ilyen kis vicces dolognak szántam. Na és akkor nézzük meg ugye a kaját, azt elvileg ide be lehetne nekik szórni. Aha, megy is befele. Nem tudom, hogy hány liter fog beférni, mindjárt megnézzük. Megmondom szintén, így még nem raktam át állatokat a... Ó, hát ide még rengeteg befér, úgyhogy hozzuk a többi zsákot. De előtte viszont akkor egy pillanat, mert én átrakom a széket meg az asztalt. Úgyhogy nem is ez kell. Így. Na! Megemeljük szépen ezt az asztalt. Jaj! Isten! Öreg csontjaim! A széket meg kitoljuk a képből. Így. Na! Így. Nagyon sok. Mi a... Ja, hogy nagyon sok kaja befér nekik? Hát egyébként pedig nincsenek is sokan, mert 10-valahányan vannak, azt hiszem. Remélem jó sok tojást fognak hozni, és nem, 24-en, bocsánat. Hát gyakorlatilag majdnem negyedik föl van akkor töltve, úgyhogy szaporodhatnak bőven, és termelhetik nekem a tojást, ami jó áron majd el fog kelni. Aztán majd, hogyha megyünk arrafele, akkor venni kell még nekik majd búzát. Mert ezek ilyen búzazabálók. Oké. Ez is megvan.
Ez is megvan. Hát egyébként most már lassan, hát már félig van. Úgyhogy még egy max. 2-3 zsák is akkor tele lesz. Tele lesz nekik. Egyébként a vájúban már ott van, úgyhogy már szépen megjelent. Még egy zsák. Egyébként a előfizetőknek a emblémája is a Helldiversből van. Nekem nagyon bejött az a játék, és elég sokat játszottam vele. Ugye ilyen rangok vannak ott is, és akkor ilyen szürke plecsni, meg ilyen olyan vállapok, és akkor ugye ott vannak a 1 csillag, 2 csillag, 3 csillag, meg egyéb dolgok, úgyhogy majd az lesz előfizetőknek. Igen, ez modhubos egyébként, és kérlek szépen közepes csirkeól. Hát ennyi, nem tudom. Nem tudom kié. Közepes csirkeól, 100 csirke fér bele. De egyébként így, ha megnézed a kinézetét, akkor biztos, hogy meg fogod találni. Modhubon van fönt amúgy, igen. Na, még egyet. Egyébként jó kis csirke volt, tehát tényleg ilyen tök kis hangulatos. Van rengeteg, de valahogy ez jött be nekem. Na, mindjárt tele is van, jó van. Na, egy nagyon picit beletekerünk, hogy ugorjon meg az a csirkés téma. Hát egy picit gyorsabban kéne. Na, egészre. Aha, 10%, jó van. Majd úgyis tekerünk időt, tehát termelékenység 10%. Jó, hát más nem kell nekik ezen kívül, úgyhogy majd lesz toigli csak. Majd telnek a napok. Nagyon hangulatos? Ennyi. Hát olyan kis falusias, vidékies, aha. Van egyébként, vannak még kisebbek is, tehát ilyen kis fa, házikó, és akkor abban becsukjuk őket. És akkor abban is lehet tartani, de ez nekem úgy tetszett, mondom, akkor legyen ez. Na, kérem szépen, meg vagyunk akkor ezzel a témával. De egyébként tök hangulatos, tehát tényleg kis erdő, és akkor itt a kis csirkeól. Úgyhogy azért mondom, valami ilyesmire gondoltam, ilyesmit szerettem volna. Na, ezzel meg vagyunk, úgyhogy most ezt félreállítjuk. És akkor elkezdjük kialakítani a területet a üvegházaknak, ami egyébként ugye jó időben ilyen nyitott, már a nem is tudom melyik sorozatban használtam, az Open Garden, vagy nem is tudom. Melegház. Ez a Open Air Garden. Ugye ilyen kis melegház, és hogyha tél van, akkor meg izét rak köré, vagy fölé sátrat. És ebből van ilyen közepes is, tehát ilyen nagyobb, meg van ilyen nagyon nagy is, de hát értelemszerűen nem fogunk szerintem. Lehet, hogy a kicsiből csinálunk, vagy egyet-kettőt, az kész, tehát most nem ez a lényeg, csak szeretnék ezt is, hogy legyen egy kis épület, ahol lehet dolgokat. Néztem egyébként, hogy mit lehetne tovább dolgozni. Lehet, hogy veszünk paradicsomos témát, vagyis hát azt fogunk benne termelni, és akkor tovább visszük és csinálunk belőle paradicsom szószt. Az például egy tök jó dolog. Legalábbis nekem az úgy tetszik. Na, most azt nem tudom, hogy itt mellette legyen, mert ugye itt mondtam, hogy az útig ki akarom hozni a dolgokat. Ebben a vonalban megmaradnak a fák az út mellett, tehát itt ezeket mindenképpen ki fogjuk viszont vágni. Ebben a vonalban, tehát ez még mehet. Nem tudom, hogy ez az benne marad még, viszont ez már nem. Ezt is ki lehet csapni. Szóval nem tudom, hogy meddig fogjuk így láncfűrésszel vágni a fákat, mert lehet, hogy egy idő után kéne venni egy Scorpion Kinget, vagy valami értelmesebb favágó eszközt, mert a végtelenség nem fogom így kézzel vagdosni a fákat, meg ráncigálni, úgyhogy
De lehet, hogy arra is megpróbál keresni valami jobb modot. Csak nem tudom, hogy mit kéne. Egyébként itt vannak a izék is, lehetne őket használni a gyári DLC-seket, mert gyakorlatilag azért vannak. Úgyhogy lehet, hogy abból kéne valamit választani. Mindjárt meg is nézem, mik vannak, mert nem is igazán használtam a DLC-t. Úgyhogy erdészeti gépek. Ugye van a Komatsu, az gyári. Van a kék, és innentől Platinum Expansion. Egy Komatsu, két Komatsu, van egy Impex, mondjuk ez egy picit drága. Ez jobbnak tűnik ez egyébként, de ez csak kivágja, és ez annyi. Tehát az amiatt annyira nem tetszik, azokkal meg lehet fogni. Ezek picikék. Hát nem tudom. Itt milyen erdészeti felszerelés van a DLC-ben? Ezek már azok. Ezeket nem akarom használni. Hát vannak még ilyen vágók, de... meg fogók, meg mit tudom én. Nem tudom, meglátjuk. Na, hogy állunk? Hát egyelőre kb. Ennyi. Aztán ezeket most innen ki kéne ráncigálni. Valahogy. De lehet, hogy fölmegyek Modhubra és keresek valami frankó favágógépet, még nem tudom, majd meglátjuk. Igazándiból majd ezeket is ki kéne, mert azok ott útba lesznek nekem. Mindegy, kezdjük el őket kihúzgálni. Szóltok, hogyha egyszerre kettőt megpróbálunk. Elvileg úgyis van rajta 2 izélánc. Nem tudom, hogy fogja bírni a dolog. Na. 1. 2. Hát az akkor így, tehát egymás után a 2-t. Jó, na nézzük 2-vel. Mit kezd a gépezet. Na igen, ettől féltem, hogy össze-vissza fog menni és beakad. Na így talán már nem fog. Ez így azért egy picit gyorsabb. Csak megint az, hogy ugye beragad a... De jó, okés. Na. Csirkék, vigyázzatok, már húzom a fát. Na és akkor hova vigyük? Melyikbe? Gyorsan el lehet még. Most nem csinálok belőle tűzifát. Melyikbe vigyük? Bal oldalon, valamelyikbe vagy jobb oldalra vigyük. Melyik legyen? Még amíg odaérünk, el lehet gyorsan dönteni. Raklap. Egyébként ott egy csomó raklap. Utána dobta ki. Elsőbe DLC? Jó, oda visszük. Utána dobta ki, ott van még egy rakás raklap. Nem is néztem egyébként, hogy mit mutatott ott a gyárban. Az a pellet, az ez. Az még mindig megy. Még mindig van benne fa. Nem is tudtam. Ja, és akkor majd lassan most már tényleg kéne venni egy pótkocsit, amivel el fogjuk tudni adni a faaprítékot. Az hozza a jó lóvét. Hát az egyébként tényleg sokat hoz, igen. Oké. Na. Ez leakaszt, és mind a kettőt leakasztotta. Jó. Hát ez a 2 5000 volt. Az előbb hoztunk egy olyan farönköt, ami magában 9000 volt, vagy mennyi. Azért az ugye kicsit jobbnak tűnt. Hát egyébként igen, ez hozza a lóvét, de azt is szeretném, hogy egy kicsit változatos legyen, úgyhogy azért néha-néha ide-oda is be fogunk dobálni egy farönköt, mert szerintem minél változatosabb, annál jobb. Úgyhogy hoppá, ott egy kicsit úgy alá megy a terület, a föld. Le van süllyedve, nem baj. Ja, és akkor ne felejtsük el, hogy még van még egy téma, azt most nem vettem még meg, de majd meg fogjuk venni. Még a fa... hol is van? Ez. Faszén. Oda kell vinni a fát, és faszenet készít belőle, majd ezt legközelebb fogjuk megvenni, ma már nem fogom megvenni, és megnézzük azt, hogy milyen lesz a faszén belőle. Csak ide kicsit többet. Jól néz ki ez a taf. Egyébként nekem rohadtul tetszik. Tehát ez a... csomó mindennél lehetne ezt alkalmazni, hogy lenne ilyen rozsdás verziója. Tehát tök jó, hogy átszínezett pirosra, sárgára, kékre, meg én nem tudom.
De csomó mindennek jó ez, hogy ilyen rozsdás, és akkor ilyen kopott, ilyen használt, és akkor úgy néz ki, hogy na úristen, ebben már 5000 órát beleraktak, érted, és akkor úgy tök menő. De hát nem tudom. Tehát igazándiból, tehát jó mondjuk biztos, hogy valami régebbi modell, meg a textúrák se legszebbek, de akkor is ilyen viccesen néz ki, úgyhogy. Na, ez az egyik, megint kettőt fogunk elvinni, mert egy az, hogy gyorsabban haladunk. Másik meg, hogy most már azért több fa van itt. Csak ugye úgy kell ide pakolgatni, hogy ne akadjon bele a földön lévőkbe. Jó, itt van még egy. Ez lesz a második. Na, és akkor ilyenkor úgy megfordítja, mintha nem tudom, pedig alig mozgolódok. Na. 1, 2. Köszönjük szépen. És akkor mehetünk. Még nem is tudom hány fát vágtam ki, de még biztos, hogy van vagy 3-4 itt, vagy még talán 5 is. Egyébként igen, tehát be kéne vezetni ezt a kategóriát, hogy ilyen rusty, vagy tényleg, hogy old, és akkor ez jó, mondjuk egy vadonatúj traktornál kicsit nehezebb, mert azt mondod, hogy hát ez azért nem egy mit tudom én, 5000-es klassz szerion nem fog úgy kinézni, mert nem volt ideje megrosdásodni, meg most már tele vannak műanyaggal azok sem, de ezek a régi vasak, ezek meg tudnak rendesen, úgyhogy spam pallet stacked? Hát így is már annyi mód van benne, hallott, ebben a kis mentésben van vagy 40 mód szerintem, ha nem több. De majd megnézem. Na, itt a következő adag. Szépen elhúzgáltuk idáig. Közben megfulladok. Na. Most leakasztjuk. Oké, most már van benne bőven fa, úgyhogy ezek nagyobb rönkök voltak. És akkor viszünk még mondjuk, mit tudom én, majd oda egyet, meg ide balra egyet. Most izét semmiképp nem akarok azt a tűzifát, mert az nem kell, most nem need. És akkor megveszünk majd az első pótkocsit, amiben el tudjuk vinni a fa aprítékot, ami egyébként én szerintem lehet, hogy valami ilyesmi lesz, vagy a D47, vagy valami, vagy ez valami olyan, amit még eddig nem használtam. Valami újabb fajta. Azokból is egyébként van rengeteg ilyen jól kinéző rozsdás pótkocsi. Csak hát mondjuk nem modhubon. Oké. Na, ugye megnézzük még, hogy hány van itt a erdőben, de én szerintem lassan kihúzgáljuk. Igen, ez oké, ezt látom. Lassan kihúzgáljuk az összeset. Hát ez így most engem elvitt volna, hogyha nyakon vágom magam ezzel a fával. Jó, még itt is kell lennie egynek, igen, meg még ott beljebb is, tovább nem mentem. Akkor lehet, hogy ez az utolsó. Hát, hogy ez az utolsó. Akkor ilyetünk a kis darálógéppel. Na, most
Miért nem akarsz működni? Azért. Ja, mert rossz gombot nyomtam. Jó. Na, gyerünk. Lehet, hogy még ott van egy kidőlve. Nem tudom, majd eltüntetjük megint a bokrokat, mert megint a bokroktól igazándiból nem látok semmit. És akkor megvesszük majd a melegházat. Kell egy kút, kell hozni bele vizet. És akkor kicsit pörgethetjük az időt. Lehet, hogy ez a kettő közül kéne valamelyiket majd. Vagy tényleg valami módos. Egyébként van még egy nagyon jó mód benne, majd azt is megvesszük. Egy ilyen farönkgyűjtő mód. Beleviszed a fát, farönköket, és egységes méretűbe ő beszámolja, és hogyha kiveszel belőle, akkor akkorába fogja kiadni, amelyik mindegyik egyforma, tehát egy méretet fog kidobálni állandóan, és tök jó, egyébként rengeteg belefér, és tök frankó lehet benne gyűjtögetni a fát, úgyhogy majd azt is ki akarom próbálni. Ezt amúgy miért ide hoztam? Csak jár a szám, és közben nem is ide akartam hozni. Faaprítékból kérlek szépen már majdnem 10 000 liter. Úgyhogy van bőven. De lesz még. Lesz még bőven. Úgyhogy ezt nem ide akartam hozni, de mindegy, most már akkor ide lett hozva. Hát így jártam. Jó. Anyagilag jó egyébként. Én csak a változatosság kedvéért akartam ennyi féle terméket gyártani, ne az legyen, hogy mindig ugyanaz van. Úgyhogy... És amennyire csak lehet, majd próbálok még egyéb olyan gyártó vagy gyármodokat berakni, amivel föl lehet dolgozni úgy a dolgokat, ahogy eddig nem igazán dolgoztam föl, tehát valami újdonságot lehet belőle csinálni, már amennyire fogok majd találni. Na, jön a bokortalanítás először, és akkor utána pedig ledaráljuk a maradék tönköket. Na szóval akkor... Mondjuk itt elég durván árnyékos most, de nem baj. Jó, egyébként már jól néz ki, tehát ahol lehet, ott meghagyom, ahol nincs útban igazándiból. Majd. De itt úgyis vagy be lesz szántva, vagy építünk ide valamit. Tehát ott oldaltól megmaradnak, ott meghagyom, mert az ott maradhatna. És akkor nézzük meg, hogy idefér-e a melegház. Ugye a piciből szeretnék majd. Meg kell nézni, hogy pontosan hova esik a... Ja, oda. Tehát akkor ezt majd valahogy így el kell forgatni. És lehet, hogy itt lesz egy pici út is, hogy be tudunk ide jönni, és akkor ide lerakom majd. Aha. Jó, szerintem ez itt kényelmesen el fog férni, és akkor lesz itt egy út is. Na, van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, amit le kell darálni. Ja, de ide kell hozni a gépet. Egyébként mennyi van? 4 raklap, az oké. Van még benne? Fa van benne. Hoztunk ide fát. Szevasz Misi, mi a helyzet? Rég láttalak. Hello, hello. Hogy vagyunk? Mi a pálya? Arra felé. No, alakul a kis farmocskánk az erdőben, a sötét kerek erdőben. Egyébként nekem tökre tetszik a múltkori streamnek ugye a vodja kint van YouTube-on,
és most ilyen képek vannak, meg például a Supermarket Simulatornak is az új videónak, ami fönn van YouTube-on, annak is AI által generált képe van, indexképe, és a farmingosok azok egyébként most nagyon jók lesznek, mert úgy próbálom az AI-jal generáltatni neki ezeket a dolgokat, és nekem rohadtul tetszenek egyébként. Egy-kettő, nem mondom, hogy nem ilyen kicsit horrorisztikus, mert néha olyan furán néz ki az egész, de egyébként tökre tetszik, úgyhogy ez is egy olyan újítás, amit próbáltam így most eszközölni, hogy ne azok az unalmas indexképek legyenek, amik eddig, legyenek egy kicsit újabbak. Hol generálom? Hát én egyelőre a Binget használom. A Bingnek van egy ingyen... ott maradt egy fa. Tudtam, hogy valami kimaradt. A Bingnek van egy ingyenese. Na, ezt majd valahol máshol elviszik. Egyébként ez kicsi fa. Tehát ezzel nem lesz problémánk. A Bingnek van egy ingyenese, én azt használom. Egyébként arra is elő kéne fizetni, mert a legtöbb, ami értelmes, az előfizetéses, és úgy lehet jó képeket generálni velük, úgyhogy... De ott van egy bizonyos mennyiség, amennyit legenerálhatsz, és ha elfogy, akkor meg hát annyi volt, úgyhogy... Csak az a baj, hogy most már tényleg olyan szinten, múltkor beszélgettünk itt ugye a Alzáról és az Alzaboxokról, hogy ott is már fizetni kell, hogy használhassd. Tehát már gyakorlatilag tényleg minden szarért úgymond fizetni kell, és összejön úgy 10-20-30 ezer forintok, hogy gyakorlatilag csak olyan dolgokért fizetsz, amik úgy tök jó, hogy vannak, de... Szóval, ja. A izéért is, amiben csinálom a grafikai elemeket, már azért is most egy olyat használok, amivel tök jó grafikai dolgokat lehet csinálni, de az is fizetős, tehát... Úgyhogy ez van. Most vonultál be az udvarról? Na, és mit csináltál az udvaron, ha szabad kérdeznem? Ezzel megpróbálunk ide beállni erre a pici helyre. Tök jó, hogy itt a fa mellett van tehát ez azért, hogy tök jó, hogy ezeket a fákat direkt azért hagytam meg, mert ilyen kis erdős feelinget adnak neki, hogy itt a közvetlen a fák mellett ott van a csirkeólunk. Nekem ez rohadtul tetszik most. Nettód negyede előfizu. Hát, ha csak egy átlagos ember vagy, és általában nem használsz semmi olyat, tehát amivel csinálsz is valamit, csak ilyen nézed, tehát felhasználó vagy, akkor igen, de hogyha például tartalomgyártásra adod a fejed, vagy bármit használni akarsz, grafikai programot, vágóprogramot, hangprogramot, képprogramot, bármit, akkor rengeteg pénzt el lehet ezekre költeni. Egyébként, amivel összességében nincsen gond, mert elvileg, amit ugye befektetsz, azzal jobb terméket kapsz, és elvileg ezáltal úgymond több pénzt kereshetsz vele, vagy tehát megéri elvileg a befektetés, de összességében nem mindig biztos, hogy amúgy visszajön. De hát nem tudom. Pellet? Az a bal oldali, ugye? Mert az a pallet. Igen, az a raklap, ez a pellet. Jó, ez akkor ide jön. Igen, a DLC-sben már egy kicsit sokat hordtunk, úgyhogy az most pihenőzhet egyet. Oké. Szépen itt leakasztjuk. De egyébként meg ezek nélkül nem fogsz tudni fejlődni. Tehát, hogyha ki is dobott egyet. Ez gyorsan dolgozik. Tehát, hogyha ugyanazokat a dolgokat használod mindig és nem fejlődsz, akkor megragadsz egy szinten, és arról a szintről soha nem fogsz tudni mozdulni. Tehát, ha például mindig ugyanazt a videóvágó programot használod, akkor csak azokat fogod tudni használni, viszont ha használsz egy másikat, akkor ott használsz új effekteket, új vágási módszereket, új egyéb dolgokat, tehát ez egy ilyen dolog. Mint tartalomkészítők, mennyi az előfizetések összege havonta? Pontos számra minimálbér környéke. Hát azért mondom, tehát ezek csak a hót alapok, tehát most például én a izékről nem beszélek, hogy mindenféle After Effect, meg... Ja, és akkor arról ne beszéljünk, hogy például ugye tárhelyekért is lehetne fizetni,
meg még millió egy más olyan dologért, amit például profibb videósok, előadók használnak. Tehát, hogy mondjam, tehát akinek mondjuk óriási nézettsége van, akár például az is, óriási nézettsége van, és jó minőségű dolgokat csinál, az nem biztos, hogy free szoftvereket használ, és nem kerül egy rakás pénzbe neki. Tehát igazándiból ugye elkölt egy valag összeget, és még egy forintot sem keresett, tehát ott tart, hogy van egy óriási kiadása, de még nem csinált semmit. És nem is biztos, hogy visszahozza neki. Na, nézzük meg, hogy néz ki. Itt hogy vagyunk? Erre az oldalra rakja? Nem, a másik oldalra rakja ki a dolgokat. Hol van a kiadópont? Ja, ott van. Tehát akkor így akartam, igen, így rakni. Na, igazítsuk ehhez nagyjából, hogy ezzel egy vonalban legyen úgy nagyjából kb. Így né. Jó, és akkor ez ugyanúgy nagyjából a fák mellé mehet, vizet kell neki adni, aztán majd kiadja a dolgokat. Szerintem valahogy kb. Így. Ez így kellemes és hasznos lesz, és el is fogunk férni a járművekkel, nem is használ túl nagy helyet. Köszönjük szépen, és akkor most jön a szokásos tereprendezés. Most nagyon tereprendezős hangulatomban vagyok. Hozzá akarom igazítani az egészet itt, hogy jó legyen. Itt most már lesz egy ilyen bejáró akkor. Majd ha erre jövünk, akkor itt is be lehet jönni. Erről a részről. És ezt is úgy akarom megcsinálni, hogy középen itt maradjon azért valamennyire füves rész. Nem teljesen akarom ezt elpusztítani, úgymond. Aztán majd meglátjuk, hogy fog ez a valóságban kinézni. Itt egy ilyen traktornyomnyi kb. Meg még így, és akkor így összemegy. Így kb. Jó. Itt előtte azért legyen lepucolva valamennyire. És itt most izét fogunk alkalmazni, tehát ott bejövünk a traktorral, és akkor itt középen meghagyunk egy vékony csíkot. Mit szóltak hozzá? És ezen tök jól fog kinézni, mint hogyha ott úgy menne a trakesz, vagy valami hasonló. Ez meg itt amúgy is nekünk kell, mert ide majd hozni kell vizet. Ezt itt szedjük. Aztán majd tovább nem tudom még ott arra mi lesz, majd jönnek a szántóföldek, stb. Oda mennénk be az erdőbe szépen. Jó, viszont ugye itt ugyancsak lesz majd saras rész, és egy picike fű. Lehet, hogy lejjebb kéne, de nem ez a legkisebb. Hát nagyjából valami ilyesmi. Na, hát innen lentről egyébként jól néz ki nagyjából. Nem tökéletes, de nagyjából jól néz ki. Na, és akkor most jön az, hogy nézzük itt mi a helyzet. Ugye ez egy olyan üvegház, ahol lehet nagyon sok mindent termelni, de nem a magos és műtrágyást fogjuk használni, hanem a simát egyelőre. Most van paradicsom, saláta, eper, burgonya, napraforgó, cukorépa, szójabab, kukorica és gyapot. Én, ha jól emlékszem, találtam olyan üzemet, ahol mi feldolgozza a paradicsomot, paradicsom lévé,
vagy lének, úgyhogy ezért mi paradicsomot fogunk termeszteni, és és minden el van száradva. Nagyon jó. Na, nem akarok hülyeséget mondani, de ennek mintha lehetne van ilyen öntözőrendszer hozzá, vagy ez nem ahhoz van? Open Air Garden, vissza a víztartályokat friss vízzel, de nem, nekünk nem ez kell. Ketchup-gyár. Nem ketchup, hanem a paradicsomból és a szőlőből csinál szőlőlevet, meg paradicsomlevet. De egyébként ketchupgyár is lehet, hogy van, de azt mondjuk a Mothaban nem találtam. Ez DLC üvegház? Nem, ez Mothabos üvegház. Na várjunk, mert nem tudom pontosan már, hogy hol, de szerintem nem ez kell hozzá. Hát egy ilyen mindenképpen kell, tehát egy kút kell, ahol majd vizet tudunk merni, és azt én szerintem valahova ide is rakom, tehát ez itt tök jól fog kinézni egy kút. Ide tudunk állni. Remélem nem szedik ki alul a talajt. Ide tudunk majd úgy állni, és akkor itt fel tudjuk tölteni vízzel a... Jó van, nem szedte ki a kis cuccunkat. Ez ilyen ezt kerestem, ezt a kutat, és ez tök jól néz ki. Szerintem marhára illik ide, úgyhogy kis régi fajta. Azaz, Juice Factory, vagy micsoda, igen. Na, kell nekünk egy víztartály, jó? Nem is tudom, hogy az hol van, Jószágnál talán. Valami ilyet vegyünk, 7000 liter. Nem, azt hiszem raktam be. Ja, van ilyen. Van egy pici tartály, meg van ilyen tartály, de szerintem ez mi? Univerzális dobozok. Univerzális dobozok. Ezt sem tudom, még csak benn van valamelyik moddal. Na, egy ilyet szeretnék venni, és széles gumi. Legyen alapértelmezett. Alapszín, csak szürke van. Nem, van ilyen zöld is, de hát ez mondjuk eléggé furcsa. Maradjon ez a szürke. Na, egy ilyet veszünk, jó? És akkor, csak hogy azért, mert hogy ugye beraktam, és szeretném most már használni, elhozzuk a steyert is. Vagy még ne vegyük meg a steyert? Elég lesz legközelebb. Még ugye van a steyer, meg van a Fent Farmer, majd az később lesz még. Majd amikor már szántogatunk, meg ilyesmi. Na, legyen steyer, vagy ne legyen steyer? Kell az a steyer nekünk? Egyébként szép a steyer, van benne lóerő is, 115 csak. Nem több az egy picit? Nem, az csak 115. Jöhet? Legyen? Na, nézzük akkor. Akkor legyen 115 lóerő. Kerékmárka. Szerintem... Hát a fele tudja. Legyen ilyen. Nem nagyon akarok rajta semmit változtatni. Igen. Az kell. Ez nem kell. Ez sem. Erre lehetne rakni dolgokat. Csatoló. Ja, súly nem kell, homlokrakodó sem. Nem tudom, egyébként ez olyan, ez a szín, oké, hogy jó a csak a szín miatt, az 5 lóerő nem fog nekünk egyébként hiányozni. Várja, hatch and front light. Így néz ki, jó. Szerintem ez így pont jó lesz. Nem kell rá igazság szerint semmi más, úgyhogy... Na! Ez egyébként mostanában jött ki, ez eléggé friss mod. És nekem ez tökre tetszik, ez a steyer. Szép. Szépen néz ki ez a traktor. Régi steyer. Kis egyszerű alap. Na. Vihetjük a vizes hordót.
És ennyi. És miért csak 23-mal megyünk? Már megint így lefogja a tartály. Nem lehet gyorsabban húzni. Ez hihetetlen, mindig olyat fogok ki, ami rohadt lassú. Egyébként remélem, hogy víztartály, bár elvileg annak raktam be. Minden igaz, akkor... igen, vizes jó van. De ez is milyen egyszerű, tehát így van egy ilyen zárt szelvényes vasszerkezet, és akkor rá van hegesztve egy hordó, és viszlát, kész. Például ezt is el lehetne képzelni, persze csak kívülről legyen rozsdás, ne belülről, mert értelemszerűen a víz az ne legyen benne rozsdás. De kívülről egy ilyet is el tudnék képzelni rozsdásnak. Sima vasszerkezet. Nem kell mindennek chili-villinek lennie. Jó, megtöltjük, és akkor mehet a cucc. Aztán most akkor egyelőre még nem fogjuk sehova felhasználni a paradicsomot majd. Ja, erdőben max 25. Egyébként igen, mert a vadállatok megijednek. Aztán jön a medve, aztán széttépi a traktort. Egyébként lehet, hogy a sármót csinálja. Valószínűleg tartom, de direkt beraktam az összes modot, hogy saras legyen, meg gyorsan koszolódjon, meg mit tudom én, tehát... De mindegy, hát akkor most így megyünk. Végülis most annyira nem sietünk sehova, csak fura, hogy... Viszont hiába van bent, hogy koszolódjon minden, mint az állat, annyira meg nem koszolódik, bár még ugye nem szántottunk meg ilyesmi, úgyhogy az lehet, hogy majd azért hozzá